Szeretettel köszöntöm tehát Magyar Marietta Miriam nővért, magisztrát, aki a budakeszi rendházban él, és kérdezem Szent Margitról, vezessen be minket, avasson be minket ezekbe a csodálatos titkokba. Gyerekkorunkban, és biztos, hogy nagyon sok nézőnk is így volt, megismerhettük Gárdonyi Géza Isten rabjai című regényét, olvashattuk Kodolányi János Boldog Margit című regényét. Ezek nagyon komoly nyomokat hagytak bennünk, bennem mindenképpen. De nem csak irodalmi példák, hanem történeti források is rendelkezésre állnak, melyekre a Szent Margit kutatás épül. Ezért az első kérdésem lenne, kedves Miriam nővér, hogy ezeken az irodalmi példákon kívül tehát mely történeti forrásokra támaszkodhat a kutatás, hogy megismerje Szent Margit alakját és spiritualitását? Hát abban a szerencsés helyzetben vagyunk, hogy igazából több középkori forrásunk is van Szent Margitról, ez elég ritka. Először is az úgynevezett Marcellus féle legenda, ami egészen szorosan követi Margitnak az életét. Persze nem a mai értelemben vett biográfia akar ez lenni, hanem a szószoros értelmében egy legenda. Marcellus maga ismerte, sőt, lelkivezette, gyóntatta Szent Margitot. Aztán ugye nagyon röviddel a halála után már elkezdődik az első szentéavatási per, illetve a per anyagnak a gyűjtése, tehát Margitnak a nővértársait, a kolostornak a szolgálóit, tehát tulajdonképpen a kortársait, a vele együtt élőket hallgatják ki, és az ő tanúvallomásaikat is ismerjük. Aztán persze későbbi legendák, írások is születnek róla, még a középkornak a folyamán, a nápolyi legenda, vagy a ráskai féle, Lea féle legenda, tehát hogy magyar források is a rendelkezésünkre állnak. Elég bőséges az, amit tényszerűen is tudunk Margitról. Igen, nagyon terjedelmes a szakirodalom, és ez nagy örömünkre szolgál, bár biztos, hogy vannak még fehér foltok, és lesz dolga a domonkos nővéreknek, a domonkos rendnek, és az ez iránt érdeklődő történészeknek, hogy ezeket az új tényeket felfedezzék. Nagyon nehéz korban született Szent Margit. A tatárjárás körüli időkben vagyunk, IV. Béla királynak rengeteg gondja van, és az ország, mint a középkorban nagyon sokszor, vagy talán mindig egészen sűrű krízis helyzeteket élt át, létproblémák is adódtak. Ebben a helyzetben ígérte IV. Béla leányát az Istennek, felajánlva őt a hazáért. Kolostorba került, a domonkos apácák nevelésére bízták őt. Abban az időben, mint tudjuk, nagyon sok főúri leány, sőt királylány került zárdába, de nem feltétlenül azzal a szándékkal adták be szüleik őket, hogy apácák legyenek, és az egész életüket az Istennek áldozzák. Margit bekerült, és őt is nagy veszély fenyegette, amikor Ottokár cseh király feleségül akarta venni, és más pályát szánt volna maga az édesapa is, aki az Istennek tette az ígéretét leánya kapcsán, hogy mégiscsak a házasság lenne az, ami Magyarország érdeke. Margit azonban másképp döntött. Hogy döntött Szent Margit, és melyek lehettek a motivumai? Hát ez nagyon érdekes, hogy a legenda ugye hangsúlyozza azt, hogy tulajdonképpen ilyen hála áldozatként, kérés áldozatként ajánlják föl Margitot a szülei, IV. Béla és Laskaris Mária, és azt is hangsúlyozza a legenda, hogy egészen odáig még nem volt az Árpád házból apáca, tehát királyi sarjadék apáca, ami persze ilyen értelemben úgy nem igaz, hogy ismerünk más női szerzeteseket is az Árpád házból, de ez általában akkor volt szokásban, ha valaki megözvegyült, akkor lett szerzetessé. Tehát az, hogy egészen pici gyerekként már fölajánlják őt a szerzetesi életre, ez az, ami szokatlan, és ez az, ami különleges Margit esetében. Illetve ami még nagyon különleges, igen, nekünk, az, hogy igaz ugyan, hogy a középkor ember egészen másként értelmezte a hivatást. Tehát az ember hivatása az volt, amiben benne találta magát.
és akkor azt megélte. És ha nő volt, azért ezzel voltak gondok. Igen, igen, természetesen. De Margit esetében az a nagyon érdekes dolog, hogy ő teljesen azonosul ezzel a szereppel. Tehát ő szívvel lélekkel szerzetes, ő szívvel lélekkel az a felajánlott áldozat, ha úgy tetszik, aminek a szülei eredetileg szánták. Természetesen aztán jöttek újabb politikai érdekek, szempontok, de ő mégis kitart a szerzetesség mellett, tehát hogy olyan, akiről azt mondják, hogy erős akarattal megtartotta a fogadalmait. Én azt gondolom, hogy emögött volt valami olyasmi is, hogy volt egy nagyon erős önazonossága abban, természetesen volt a nemesség kötelez, és hogy ő a királynak a lánya, egy hercegnő tulajdonképpen. De azt hiszem, hogy valahol az élete folyamán megjelenik az új öntudat, hogy ő egy nagyobb királynak is a lánya, egy nagyobb királynak a jegyese. Egy új vőlegény. Egy új vőlegény. Igen. És talán ebből a szempontból érthető az igazán, hogy miért ragaszkodik ehhez, tehát nem egy kisebb dologra cserélte el a hercegnőséget, azt, hogy ő egy királylánya, hanem egy nagyobbra. És ez egy nagyon mély meggyőződés igazából egész élete folyamán. Tehát erre épül valahogy az, hogy a hitéhez mindenképpen ragaszkodik, a hivatásához mindenképpen ragaszkodik, és ez egy személyes dologgá válik számára. Tehát nem pusztán egy beilleszkedésnek a kérdése, hanem egy mélyen személyes hivatásnak a kérdése. Amely előtt teljes mértékben azonosult. Királylányként biztos, hogy komoly problémát jelenthetett volna, ha ez a lelkiség nem uralja az ő egész egyéniségét, igen, hogy a szegénységnek olyan mértékét kell vállalnia, amely a domonkos rend, uh-huh, egyik alappillére, egyébként a szerzetesi fogadalomban is szereplő fontos pont. Hogy viszonyult Margit ehhez a szegénységhez? Hát én azon gondolkodtam, hogy tulajdonképpen tényleg egyfajta krisztusi szegénységet vállal magára, ami talán leginkább abban áll, ahogy akár az evangéliumok, akár például Szent Pál levelei beszélnek Krisztus szegénységéről, ami ugye nem egy nyomorgó, nélkülöző szegénység volt, sőt, hát nagyon gyakran találjuk őt mindenféle lakomákon, vagy ő vesz részt, vagy néha ő adja mondjuk a tanítványainak, amikor vendégül látja őket a tóparton a feltámadása után. Tehát semmiképpen nem egy nyomorgó szegénységről van szó Krisztusnál, hanem talán amire Margit is ráérzett, az inkább az a mérhetetlen önátadása Jézusnak, illetve önkiüresítése, amivel közénk jön. És valahogy ez a forrása annak, ahonnan Margit megéri a szegénységét. Ami aztán természetesen arra vezeti őt, hogy bármit kap, azt továbbadja, hogy a szegényekre nagyon nagy gondja van, hogy mindig észreveszi azt, akinek szüksége van az ő adományára, az ő törődésére, az ő szolgálatára. Olyan szimbolikus. Tehát egy ilyen adó szegénység az övé. Olyan szimbolikus tény az, történelmi tény, hogy amikor a kincses ládáját kibontották abban az aszkézéshez, az önsanyargatáshoz használt eszközei voltak. És semmi pénz, más. Kincs és nem ékszerek. Igen. A szegénységnek és a gazdagságnak egy talán metszőpontján található egy tény Szent Margit életében, és ez 2021-ben az Eucharisztikus Kongresszus évében, amit szívből remélünk, hogy meg is ünnepelhetünk szeptemberben, szinte természetesen adódik a kérdés, hogy milyen volt Szent Margit viszonya az Eucharisztiához. Ugyanis tudjuk, hogy a középkorban nem volt szokásban a mindennapi szentáldozás, és ezért a jelentősége, a fontossága, a különössége, valóban segítette az embereket, hogy talán mélyebben érezzék át ezt a döbbenetes lehetőséget, ajándékot. Hogy viszonyult Szent Margit az Eucharisztiához? Azt ugye a legendákból és a tanúvallomásokból tudjuk, hogy a szigeti apácák is körülbelül évente 15-ször áldozhattak, és ez már egy nagyon nagy privilégium volt. És az is kiderül a leírásokból, hogy Szent Margit számára ez egy rendkívül fontos pillanat volt a szent áldozás maga. Ugye egyrészt a Szentmisén részt vettek rendszeresen az apácák, és ő szeretett olyan helyen állni, azon a helyen állni, ahonnan
rá lehetett látni a Szentmisére, úgy írja a legenda, hogy ahonnan az Úr teste látszott. Az volt Margitnak a kedvenc helye. Tehát ez egy nagyon, nagyon fontos pillanat számára a napban, hogy tehát egy intim kapcsolat Jézussal, hogy láthatja őt. Ma talán azt mondanánk, hogy egyfajta lelki áldozást végez ilyenkor. Viszont amikor konkrétan szent áldozásra került sor, tehát amikor ebben a privilégiumban részesülhetett, a leírások szerint arra nagyon hosszan készült, böjtölve, imádkozva, és a szent áldozás után is legalább egy fél napot, egy egész napot imádságban, hálaadásban tölt, tehát igen központi szerepet tölt be az eukarisztiában jelenlevő Jézus az ő életében, ebből él. Mint egy kinyúlik a többi időre ez a kapcsolat, amikor a szent áldozásban magához veheti Jézust. Egy nagyon érdekes ütközés Szent Margit életében, az én megítélésem szerint és az olvasmányaim alapján, hogy éppen a nagyon mély elköteleződése, a Krisztus iránti szerelme, ezt mondhatjuk középkori fogalmak szerint, de talán még ma is, diktálta belülről, hogy mit kell tennie. Természetesen a környezete nem feltétlenül tudta ezt követni, megérteni pedig legkevésbé tudták, vagy talán nem is akarta mindenki megérteni, ezért ez konfliktus forrás volt, hiszen ő belső indítatásból váratlan dolgokat tett, és ezt a tiltások, a kérések ellenére is megtette. A szerzetesi fogadalomnak a szegénység mellett van egy másik pontja, az engedelmesség. Hogy egyeztethető ez össze Szent Margit életében? Ez egy nagyon jó kérdés, mert mi domonkosok ugye engedelmességre teszünk, alapvetően fogad, ez a fogadalmunk. Ez nagyon érdekes Szent Margitnál látni azt, hogy hogyan tudja valahol mégis összeegyeztetni a kettőt, tehát hogy erősen követi azt az akaratát, azt az utat, amire rátalált, ahol félelem nélkül halad, félelmetes aszkézisben, és ugyanakkor mégis engedelmes szerzetesként írják le, tehát hogy aki minden erejével igyekszik minden szabályt a lehető legpontosabban teljesíteni, az előjárójának az utasításait teljesíteni, de természetesen megvan benne az, amiről, hát hogyan fogalmazom szépen, azt mondanánk, hogy egy erős jellem. Tehát, hogy egy rendkívül... Ha nem egy szentről lenne szó, akkor azt mondanánk talán, hogy akaratos. Tehát, hogy nagyon nagy akarattal követi azt, ahol meglátja a jót, az előrevívőt, a Jézushoz közelebb vívőt. Ez valószínűleg fakad abból is, hogy azért nem hazudtolja meg önmagát, tehát ő azért a királylánya, és úgy világosan tudja, hogy merre van az arra. Igen. De ez sosem... nyersen teszi, vagy sosem önérvényesítően teszi. Tehát, hogy talán ezért is fér össze nála ez a nagyon erős akarat a mégis teljes engedelmességgel, mert amit tesz, azt az Istennek teszi, és sosem pusztán csak hajthatatlanságból. Nagyon érdekes megfigyelni azokat a pillanatokat, amikor mondjuk a szüleinek válaszolja azt a házassági tervekkel kapcsolatban, és akkor a szemére vetik, hogy hát nem kéne engedelmeskedni a szüleinek, és azt mondja, hogy de igen, de Istennek még inkább. Tehát nem egy olyan fajta ellentmondásba keveredik, ami a másikat csak eltolja, vagy lenézi, vagy, hanem tovább megy, tovább lép, felülemelkedik valahogy az ő akarata, amiben megvan az engedelmesség végül is. Tehát ez nagyon jó bizonyítéka annak a mai ember számára, hogy az erős akarat, a határozottság, a céltudatosság és az engedelmesség, ami egy kicsit nehéz fogalom a mai embereknek, nekünk is, összeegyeztethető. Jó példa erre Árpádházi Szent Margit. Kedves Miriam nővér, és most egy személyes kérdést szeretnék feltenni. Mit jelent Miriam nővérnek Szent Margit alakja személyesen, mint domonkos nővérnek? Hát ugye az én kongregációm Szent Margitról van elnevezve. Amikor az alapítók, tehát az első nővérek, illetve Tomászó Anzelmi atya, aki a közösségünknek így a hát kvázi alapítója volt,
ő Szent Margitot választotta védőszenttől, akkor ebben egyfajta ígéret is volt számunkra. Egyrészt Szent Margitnak a közbenjárását kérte a kongregáció számára is, illetve annak a munkának a számára, amit a nővérek végeznek, azoknak a számára, akiknek a szolgálatára mi ide hivattunk. És valahogy ezt így személyesen is így magaménak érzem. Tehát, hogy egy ilyen nagy remény vagy bizalom Margit közbenjárásában, tehát ahol mi kevesek vagyunk, vagy ahol egy nagyobb segítségre lenne szükség, ott ezt így személyesen is fontosnak érzem, hogy ott van Margit, akihez könnyű fordulni. Ezt olyan érdekesnek látom, hogy tulajdonképpen a középkortól kezdve, tehát az első csodák leírásától kezdve a mai napig az emberek szeretik Margitot, és ő az, akinek a közbenjárását könnyű kérni. Ezt így a magam számára is nagyon érzem. Illetve hát nyilván, amikor mondjuk Szent Margitnak az ünnepe van, vagy bármiféle közösségi alkalmunk, akkor hát hozzá imádkozni szoktunk. Most például a kilencedet tartottunk az ünnep előtt, amiben imádság, prédikáció egyaránt előfordult, és ezek nagyon inspirálóak, tehát olyan nagyon közel hozzák az ő alakját. Valahogy így személyessé válik az üzenet, amit az ő szerzetesi léte, domonkossága hordoz a mai napig is tulajdonképpen számunkra. És egyáltalán nem avul el, tehát hogy igen, időszerűnek tűnik 800 év után is. Igen, kedves nézőknek mondanám, hogy ezek a prédikációk, a Szent Margit kilenced, amelyiknek hát ugye ma már utolsó napja van, illetve célba ért a kilenced. A domonkosnővérek.hu honlapon megtalálható. Nagyon ajánlom a kedves nézőknek, én magam követtem ezt a kilencedet, és külön élmény volt az a frissesség, amit a nővérek, többnyire fiatal nővérek, mint ahogy Miriam nővért is látják, prédikálnak Szent Margitról, és mégis a mi életünkről, hűséggel és eredetiséggel, hitelességgel, és mégis megszólítanak, és szépen bizonyítják azt, hogy a szentek bölcsességére szükségünk van ma is, hogy tőlük nagyon sokat tanulhatunk. Mondhatjuk azt, hogy nem csak szentek, hanem hősök is, mint például, ahogy Szent Margit is. Elmondta, hogy örül, hogy egy Szent Margitról nevezett kongregáció tagja lehet. Hogyha dolgozott ebben a prédikáció sorozatban is, ugye a kilencedben, hogyha üzenne a mának, üzenne a fiataloknak, tudom, hogy magisztra, tehát éppen novíciákkal foglalkozik, oktató tevékenységet is folytat, egyetemen tanít is, és fog is még biztos, mi lenne az az üzenet, amit a mai fiataloknak átadna, és ebből az üzenetből biztos, hogy a középkorúak és szépkorúak is tanulhatunk. Húha, hát most két dolog jut igazából eszembe. Az egyik az, ez így a jelen helyzet, tehát a COVID-pandémia által, hát ilyen generált helyzet miatt jut eszembe, hogy mi is kicsit jobban bezárultunk a házunkba, tehát egy kicsit jobban befele éltük az életünket, szinte kóstolgattuk a szemlélődő életet. És ebben nagyon inspirál valahogy Szent Margit, és azt hiszem, hogy nem csak engem, tehát nem csak nekünk, a nővéreknek szólhat ez, hogy Margit tulajdonképpen egy kolostorban élte le az egész életét falak közé zárva, tehát egy épületben, meg egy nagyobb kertben, tehát nagyon limitált volt az a hely fizikailag is, meg nyilván a benyomások is, tehát az az inger, ami a külvilágtól jön, ez egy limitált hely volt ilyen szempontból. És azt hiszem, hogy a járvány miatt ezt úgy néha tapasztaljuk, hogy ilyen limitált lesz a mi környezetünk is. És talán amiben Szent Margit így inspiráció lehet számunkra, az, hogy megtaláljuk-e ebben a helyzetben a felfele vezető utat. Tehát, hogy az Istenhez fordulást, hogy amikor a külső körülmények kicsit leszűkülnek, akkor megtaláljuk-e azt a belső tágasságot, ami az Istentől jön, tehát ami felőle jöhet hozzánk.
Nagyon szépen köszönöm, és Szent Margit könyörög érettünk, mondhatjuk így együtt. Köszönöm szépen Mirjam nővér a beszélgetést, és szeretettel köszöntjük a rendtársakat is. Köszönöm szépen én is.